Úgy lőtt Iváncsik Gergő, nagy passz volt Iváncsik Tamásnak. Testvéri összjáték, szép góllal a végén. Tulajdonképpen ez lehet a recept arra, hogy egy nagyobb különbség alakuljon ki a két csapat között, mert eddig jó szerével csak felálltval ellen tudtunk támadni, még ha nagyon jól is támadtunk. És még van 9 másodpercünk, ez Iváncsik Tamásnak elég lehet, elég is. És micsoda játék ez a kézilabda egyébként, hiszen ha 15-12 után lőnek egy gólt emberelőnyből az ukránok, akkor 2 gól az azért már akárhogy nézzük nagyon szoros eredmény, és ott már a második félidőben minden megtörténhet. Hozma megfogja a labdát, és az indítás is nagyon jó. Iváncsik Tamás ahogy átvette, és utána ha ő lépés előnybe kerül, akkor nincs ember, aki utolérje. Ő dobja a 30-at. Nagyon szépen veszi át egy kézzel, tulajdonképpen le sem kell lassítania. Ha 2 kézzel venné át, akkor meg kéne torpania, itt viszont nem kellett, mert ő van ennyire ügyes, hogy ezt meg tudja csinálni. Az utolsó perc, Vastaps közepette, 32-21-re vezet az MKB, kínai Iváncsik Tamás. A feladó Perez, a gólszerző Iváncsik Tamás. 4-ből 4. Nagyon jó ütembe kapta a labdát, nagyon szép volt a passz is, pontos volt, szépen lőtte a Tomi lábbal ellen. Iváncsik Tamás a túloldalon, egy újabb szélsőgól, de ennek már annyivel jobban örülünk. 2-2. Gyors gólváltás követően, 5 perc alatt 4 gól. Perez, Eklemovics, Iváncsik Tamás fut be a szélről, így van. Ember hátrányban ismét gólt dobunk, ha jól számolom a harmadikat a meccs folyamán. 11-9, most nem rohannak.